Különös jelentősége van számunkra ennek a mai napnak, hiszen ez nem csak arról szól, hogy a mi gyerekeink majd játszanak, kézműveskednek és sportolnak, hanem szól elsősorban a toleranciáról, az empátiáról és a szeretetről. Lendületben a Széchenyi Városért Egyesület képviseletében keresett meg Fábián János még az előző tanév vége felé ezzel az ötlettel, és nagyon nagy örömmel fogadtam, bár egy kicsit szkeptikus voltam, hogy egy ekkora intézményt, mint a miénk, valóban sikerül-e egyszerre megmozgatni, és igen, sikerült, itt vagyunk. Nyilván ez egy közös szervezés eredménye, hiszen nem ismerhetik a mi gyerekeinket, tanulóinkat olyannyira, hogy tudják, hogy milyen programokat érdemes összeállítani, úgyhogy ebben mi segítségükre voltunk, de minden egyéb a szponzorálástól, a szervezésen át őket dicséri. Úgy állítottuk össze ezeket a tevékenységeket, hogy a gyerekeknek ne legyen teljesen idegen, olyan feladatsorok, amikkel mozgásnevelésen, testnevelés órákon már találkoztak. Az ilyen és ehhez hasonló programoknak egyik fontos célja a társadalmi érzékenyítés, és ön szerint a mai magyar társadalom hogy áll ezen a téren? Azt gondolom, hogy sokkal jobban, mint esetleg akár egy évtizeddel ezelőtt is, és mi is mindig nagyon örülünk annak, hogyha megmutathatjuk magunkat. Valóban a másság elfogadása nem könnyű. Biztosan sokan vannak, akik életükben nem találkoztak még fogyatékos gyermekkel, mozgássérülttel. Úgy gondolom, hogy ezek az ilyen rendezvények alkalmat adnak arra, hogy megismerjék őket. Hogy idézem Fábián Jánost, olyanok, mint mindenki más, csak egy kicsit másképpen. Ti pedig ugye a kettes állomáson lesztek majd, ott is ugye 2 ember legyen légy szíves majd a labdaadagolásnál, jó? Egy pedig meg menjen távolabb majd, aki összetegye a labdákat, de még egy, aki ott minden más egyéb adatot el. Kisfiam Gergő jár a Jól utcai intézménybe, óvodában második éve jár közési csoportos, és hát szoktunk járni a sportrendezvényekre, amik vannak rendezve, már szerintem 3. alkalommal jelent meg. Nagyon szereti a sorversenyeket, évezettel csinálja, gyorsan fut, úgyhogy nagyon ügyes, mindig szeret ezekre a rendezvényekre eljönni. A labdajátékokat, foci, kosárlabda, itt mondjuk általában a sorverseny labdát gurítani kell, meg rúgni kell, vagy ide-oda pakolgatni, bójába tenni, vagy karikába ugrálni, bármi jöhet, ami mozgásos, ugrálós, szögdelős, futkározós feladat. Többekkel azért hogy egyénileg is kell foglalkozni, meg napi szinten vannak fejlesztések, úgy tudom, a csoportban. Kevesebben is vannak, ezért szerencsés, mert ugye normál óvodában vagy normál iskolában azért 25-30 fős létszám, itt meg azért nem tudom, 7-8 gyerek lehet körülbelül egy csoportban, meg többen is vannak pedagógusok, 4-5 pedagógus van, pedagógus asszisztensek is vannak és segítik, és azért ez fontos, megvan neki a napi fejlesztés, azért jó.